Számítógép, telefon, csak két eszköz, amik számtalan személyes adatot, információt tárolhatnak a tulajdonosukról. A személyes adataink védelmében a Nemzeti Média és Hírközlési Hatóság ingyenes adattörlési szolgáltatást nyújt a fogyasztóknak. Az adattörlő alkalmazása a tartós adathordozó eszközök, például mobiltelefonok és laptopok széles körénél teszi lehetővé az eszközön tárolt adatok biztonságos és visszavonhatatlan törlését. Ezeknek az adathordozóknak a végleges adat megszüntetését egy állam által biztosított központi programon, az úgynevezett szoftveren feltöltés után, élesítve azt a kódot, amit az eszközhez kapnak, véglegesen tudják törölni az adataikat. A kormányhivatal hogy kerül a képbe? Ugyanúgy, mint ahogy a rendszámokat is a járási hivatalba, a kormányablakokba adjuk ki a kereskedőknek, úgy ezeket a kódokat, ezeket a megsemmisítő alkalmazásokat aktiváló kis kódokat is mi a járási hivatalainkból adjuk át azoknak a cégeknek, akik ilyen termékeket forgalmaznak. A szolgáltatást azok a fogyasztók vehetik igénybe, akik november 30-a után új vagy használt adattárolásra képes eszközöket vásárolnak. Ilyen esetben a vevők a kereskedőtől a számla és a jótállási jegy mellett egy 2x3 centis lekaparató réteggel eltakart 6 nagybetűből és számból álló kódot tartalmazó egyedi címkét kapnak. A címke segítségével tetszőleges időben egy alkalommal végezhető el a végleges adattörlés úgy, hogy az eszközt akár egy külön számítógépen tulajdonosa csatlakoztatja a Nemzeti Média és Hírközlési Hatóság honlapján elérhető informatikai programhoz, majd a kód felhasználásával elvégzi a törlést.